Ez a Korkapcsolás mai adása. Köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, a Skype túlsó végén pedig állandó vendégünk dr. Robert Szikesztel, biztonságpolitikai szakértő, a Neokon főmunkatársa. Szervusz, köszönjük, hogy fogadod a hívásunkat. Jó napot kívánok egy napos Jeruzsálemből. Hány fok van most Jeruzsálemben? Hát most 35-36. Akkor ez már az igazán kellemes. Arra kérjük a kedves hallgatókat, hogy ha még nem tették, iratkozzanak fel a YouTube csatornánkra. Tegnap egyébként elértük a 137 ezredik feliratkozót, amit nagyon szépen köszönünk. Örömmel fogadjuk a támogatásaikat is a képernyőn látható bankszámlaszámon, illetve PayPalon keresztül, illetve lesznek Robert Szikesztellel közös programjaink is, ugyanis Robert augusztusban hosszabb ideig, 3 hétig is, ha jól számolom, Magyarországon fog tartózkodni, ami már biztos, hogy augusztus 12-én Ópusztaszeren találkozhatnak vele is Sonkuti Bálinttal a Magyarok Országos Gyűlésének közös beszélgetésen. Vukics Ferenc meghívására megyünk majd oda. Augusztus 23-án 18 órakor Keszthelyen a Bercsényi Miklós utca 70 szám alatt Robert Szikesztellel ketten leszünk, és augusztus 22-én 18 órakor pedig Vácon leszünk, a helyszín hamarosan. Ezeknek a rendezvényeknek a részleteit megtalálják a www.ultrahang.tv/rendezvények oldalon, és arra kérünk, hogy segítsék annyiban a munkánkat, hogy regisztrálnak a rendezvény, ugyanis például Vácon annak függvénye is a helyszín majd, hogy hányan jelentkeznek az előadásainkra. A belépés természetesen díjtalan, a kilépés bizonytalan, de általában az is díjtalan szokott lenni, legalábbis eddig mindig így volt, úgyhogy szeretettel várunk mindenkit. És akkor vágjunk bele a mai témáinkba. Ugye mi már beszélgettünk egymással szombat este, amikor is ugye a Wagner csoport különleges akcióját követtük élő egyenes adásban figyelemmel. Most már eltelt ugye több mint 2 nap. Hogy látod azóta, hogy egy kicsit leülepedtek az események, mi a tanulsága a Wagner incidensnek? Én azt hiszem, hogy itt inkább kérdések vannak, mint tanulságok. És az egyik legfontosabb kérdés, hogy mennyire jelez az orosz állam, vagy a jelenlegi orosz rezsim gyengeségének ez, ami történt. Tehát egy ilyen belső eseményből hogyan lehet következtetni Oroszországnak a külső erejére, keménységére, viselkedésére, és én azt hiszem, hogy a kapcsolat az nem lehet egyenes kapcsolatot vonni a két dolog között, és én óvaintek mindenkit attól, hogy következtetéseket vonjon le. Mindig azt szoktam felhozni példának, hogy a muzsikusok néhány óra alatt több helikoptert és orosz repülőgépet lőttek le, mint az ukrán, a nyugaton kiképzett és felszerelt ukrán hadsereg egy hónap alatt, a nagy ellentámadás alatt. Ez egy furcsa iróniája a sorsnak. Most én tudom, hogy nem ugyanaz a helyzet, de nem ugyanazok az erőviszonyok se. Tehát hány Wagner zsoldos volt? Én azt hiszem, hogy ha azok, akik Prigozsin úrnak a helyettesével ott masíroztak Moszkva felé, Otkin elvtárs vezetésével, hányan lehettek? Talán 1000 zsoldos vagy valami, és nagyobb kárt okoztak az orosz légierőnek, az egész ukrán hadsereg az egész évben egy hónap alatt. Tehát én azt hiszem, hogy nagyon kell vigyázni ezekkel a következtetésekkel. Ezzel azért gondolom nem azt mondod, hogy az ukrán hadsereget le kell becsülnünk. Nem, semmiképpen. Én csak azt mondom, hogy nagyon, nagyon kell vigyázni, mikor almákat narancsokkal hasonlítunk össze, nagyon kell vigyázni. Ez két külön helyzet. Most fölteszem a kérdést, hogyha most elindul egy kanadai vagy egy német katonai alakulat a főváros felé, akkor most mi fog történni? A többi alakulat lő rá automatikusan? Én azt hiszem, hogy van ezekben a helyzetekben, ezekben a pucs helyzetekben, főleg az első órákban egy óriási adag bizonytalanság. Majd ebben kapcsolatban még egy kérdést szeretnék föltenni, de egy költői kérdés, de van egy óriási bizonytalanság. És az embernek nem az az első reflexe, hogy a saját bajtársaira lőjön, különösen nem azokra, akik tegnap még a hősei voltak ennek a háborúnak, a Wagner. És a kérdés, amit szerettem volna föltenni, és ez itt az utolsó gondolat, hogy én egyetlen egy dolgot nem értek. Tehát ismerjük ezt a híres történetet Putyin úrról, mikor meg a sarokba szorított patkányról. Mikor egy patkány sarokba szorítás, és most a patkány vándorzászlót Prigozsin úr kapja meg, a hadügyminisztériumnak ezzel a döntésével, hogy minden zsoldos, köteles szerződést kötni a hadügyminisztériumot, gyakorlatilag sarokba szorították Prigozsin urat. Most feltételezhető az, hogy ilyen körülmények között, és az összes fenyegetés, és az összes bajkeverés után, amit Prigozsin úrnak tulajdoníthatunk, senki nem figyelte meg, nem voltak a soraikba besúgók, árulók, informátorok, kívülről nem figyeltek meg, rádiók. Tehát mennyire, a kérdés, amit fel akarok tenni, mennyire érte ezt valójában meglepetésként ezt a paranoid orosz rendszert, amelyiknek a
tudom én, az utóbbi 500 évben a legfőbb aggodalma az, hogy belülről történik valami. Tehát és szerintem mennyire, ezek? Vagy mennyire tudtak erről? Ugye itt sokan felvetik azt a kérdést, hogy a titkosszolgálatok vajon tudták ezt előre, mert ugye egy dolgot biztos nem lehet tudni, hogyha Prigozsin ezt hirtelen döntött el, hiszen az ember fejébe azért még a titkosszolgálat se lehet bele jobb esetben. Ez igaz, de abban a pillanatban, amikor elindulnak és kiadnak utasításokat, a telefonok le vannak hallgatva, és én abból indulok ki, hogy egy ilyen liberális példademokráciában, mint Oroszország, vagy akár Ukrajna is ugyanaz, az egyik nem jobb, egyik se jobb a Dejákné Vásznánál, ezek a vonalak le vannak hallgatva, és minél magasabb pozícióban van valaki, annál inkább le van hallgatva, és annál inkább le van fedve hírszerzésileg, és én igen furcsának tartom ezt a dolgot. Most akkor én tudom, hogy mindent meg lehet magyarázni, ezt én szoktam mindig mondani, most magam ellen beszélek, mindent meg lehet magyarázni inkompetenciával, meg lustasággal, meg hülyeséggel, meg bizonytalansággal, meg a kezdeményezőkészség hiányával. Ugyanakkor ez egy olyan hírszerzési kudarc is, tehát van itt egy műveleti kudarc, egy katonai kudarc, vagy egy, tudom én, egy pucsmentesítési kudarc, vagy pucsbiztosítási kudarc, ugyanakkor van egy óriási hírszerzési kudarc is, hogyha valóban ez a helyzet. Hát én nem tudom, ez még a jövő zenéje, de majd meg fogjuk tudni. Azt te teljesen kizárod, hogy ez itt egy színjáték. Tegnap megszavaztattuk az ultrahang hallgatóival, tegnap előtt megszavaztattuk az ultrahang hallgatóival, 60% azt mondja, hogy színjáték volt az egész. Érdekes, hogy így gondolkodnak itt Magyarországon a hallgatók. Mi a célja ennek a színjátéknak? Én nem láttam, hogy mi lett volna haszon a színjátéknak. Az árulók leleplezése, a frontról való figyelem elterelése, én sem látom, csak próbálok gondolkodni az ő fejükkel. De nem tudom, itt azért nem volt teljesen vértelen ez a pucs. Tehát én azt mondtam a valamelyik interjúból, igyekezett mind a két fél minél kevesebb vérontással megoldani ezt a kérdést, de azért ez nem sikerült teljesen. Tehát látunk, hogy lelőttek X számú helikoptert, elpusztult 20 vagy 30 orosz harci repülő, nem tudjuk, hogy hány Wagner zsoldos esettel repülő, úgy értem, te repülős tiszt vagy katona. A hajózó személyzetre gondolok itt, nem a repülőgépekre. Tehát 20 vagy 30 pilóta légiszemélyzet pusztult el, nem tudjuk hány Wagner katona pusztult el, tehát azért nem volt teljesen vértelen a dolog, és én nem látom a nagy hasznot ebbe a dologba. Azt látjuk, hogy amikor beindult a rendszer, akkor ezek a régi reflexek szerint nagyon jól működtek. Ugyan a fel elé állítottak Szurovikint és Putyin és Prigozsin úrnak az összes szövetségesét, meg kellett egyik a hűségnyilatkozatukat, tehát ez megtörténhetett volna az 50-es években is. Tehát ugyanez a nagyon gyorsan jött az FSB, és elvégezték ezeket a feladatokat. Én azt hiszem, hogy itt van három magyarázat erre, amit itt láttunk, és talán érdemes kibontani ezt a három magyarázatot. Én úgy gondolom, hogy úgy Prigozsin, mint Putyin részéről van egy lélektani magyarázat. A lélektani magyarázat azt mondja, hogy Prigozsin, ez amit hallottunk Stier Gábor kollégától, hogy Prigozsin úrnak a fejébe szállt a dicsőség, és el volt telve magával, hogy ő a félelem és gáncs nélküli lovag, aki megmenti Oroszországot, stb. Ez a hübrisz. Az embernek fejébe szállt a dicsőség, és ez a hübrisz vitte rá a dologra, és ez zavarta meg a józan ítélőképességét. És a lélektani magyarázat Putyin esetében pedig az lenne, hogy már egy idős beteg ember, aki nincs teljesen fókuszban, mondjuk, hogy látjuk, milyen rassan reagált, milyen későn reagált az eseményekre. Tehát van egy ilyen lélektani magyarázat. Ez az egyik magyarázat. A másik pedig egy politikai magyarázat. Az, amiről már beszéltünk, hogy ezzel a hadügyminisztériumnak ezzel a döntésével, hogy tulajdonképpen minden zsoldos a hadügyminisztérium alkalmazottja lesz, gyakorlatilag megszüntették Prigozsinnak a politikai bázisát, és egy lépéskényszerbe helyezték. Tehát választania kellett, hogy a 9 mm-es agyvérzést most fogja megkapni, vagy politikailag, vagy a valóságban, vagy pedig megpróbál harcolni ezzel lenni, és inkább úgy döntött, hogy megpróbál harcolva elbukni, mondjuk úgy. És egyenlőre még a számítása bejött, mert még a feje még ott parkol a két füle között, úgyhogy még egyenlőre... Időt nyer, életet nyer. Habet tempus, habet vitam, igen, a jiddisül mondják. Igen, így van. Tehát ez a politikai megfontolás Prigozsin úrnál, és Putyin úrnál pedig a politikai megfontolás az, vagy a politikai magyarázat az, hogy nem lehetett elég biztos abban, hogy mennyire támogatja az orosz elit, az oligarchák, a szilovikik, mennyire vannak mögötte valójában, és
ezért igen óvatosan, igen lassan láttuk ezt a haladást előre, és talán attól is tartott, hogy ha behív katonai csapatokat, akkor azok talán nem az ő oldalára állnak, hanem Prigozsin úr oldalára, ezért inkább a Rosgárdiát láttuk, és az FSB-t láttuk működni, tehát ezeket a pretoriánusokat, kevésbé a hadserege. És van egy konspiratív magyarázat, ez a harmadik, hogy Prigozsin úr beszervezte a CIA, az MI6, a Bellingcat, az IWS, mindenki beszervezte, az ukránok mindenki beszervezte, és akkor hátba döfte a Rodinát, és akkor az anyaországot is így tovább, és ez lenne a Prigozsin úr oldaláról a konspiratív magyarázat, és Putyin oldaláról ez, amit ön is említett, hogy ki akart ugratni a nyulat a bokorból, akarta látni, hogy kik azok, akik árulók, kik azok, akik mellette állnak, ki az, aki hajlandó kezdeményezni, és hogyha valami ilyesmi történik az országban, ki az, aki parancsra vár, tehát egy ilyen fajta próba alá vetette ezt az egész orosz rendszert. Most én nem hiszem, hogy ezek egymást kizáró magyarázatok lennének, és én azt hiszem, hogy ezek a magyarázatok kiegészíthetik egymást, vagy párhuzamos, vagy soros kapcsolással. Tehát mikor Prigozsin úr lehet, hogy amit elindított, az egy fajta ilyen személyes hübriszből és sértődtségből kezdődött, de utána, amikor rájött arra, hogy egy polgárháborúba sodorja Oroszországot, akkor a nemzeti lojalitása, vagy a felelősség, a nemzeti felelősség, amit érzett, felülkerekedett, és ezért döntött úgy, hogy kompromisszumot költ. Tehát millió magyarázat lehetséges, én ezt a három főcsoportot látom. A politikait, a pszichológiait és a konspiratívat. Azt nyilatkozta volt brit vezérkari főnök Richard Dennett, hogy Ukrajna vezetőinek védekezni kell egy esetleges támadás ellen, amit Jevgenyi Prigozsin indíthat Kijev ellen Belarusból. A tábornok szerint aggodalomra ad okot, hogy a Wagner csoport katonai lázadást okozó vezetője Belarusba ment. Ha hatékony harci erőt tartott maga körül, akkor ismét fenyegetést jelent a Kijevhez legközelebb eső ukrán szányra, ahol a háború kezdődött. Erről mi a véleményed? Érdekesen, én pont erre gondoltam, csak nem ebben a, nem ez szerint a forgatókönyv szerint, hanem sokkal inkább a Douglas McGregor forgatókönyv szerint, hogy miszerint a lengyel határhoz közel megpróbálnák elvágni ezeket az utánpótlási útvonalakat, amit összekötik, tehát Lviv és a lengyel határ között, amik összekötik mondjuk Lengyelországot Ukrajnával, tehát ez lenne a fenyegetés. Én azt hiszem, hogy a Wagner zsoldosai inkább városi harcba profik. Tehát ilyen mélységi felderítőként én nem tudom, hogy mennyire lettek erre kiképezve, de különböző katonai szakmák. Tehát lehet egy könnyű gyalogságot optimizálni városi harcra, és lehet optimizálni őket. Én mélységi felderítőként ez nem ugyanaz a munka. Másik szakma, más felszerelés is kell hozzá, talán más emberek, más taktika, tehát ez nem megy egyik napról a másikra. De elképzelhető, hogy ilyen portyákat fogunk látni Belarus területéről a Wagner zsoldosok által. És ezt ilyenkor az oroszok rendelik meg tőlük, vagy Oroszország és a Wagner között most valami tényleg eltört, és ezek már Wagner magánakciók lesznek? Hát én azt hiszem, hogy ezek ilyen ukrán hazafiak lesznek, akik a kijevi rendszer ellen fordultak, és belarusi területről fognak. Ez az ukrán diverzáns akció. Az ukrán, igen, pont, az ukrán diverzánsok, pontosan. Hogy mondják angolul, hogy ami körbejár, az körbe megy. Azt hiszem, valahogy így mondják. Van egy ilyen anglicizmus, tehát ma nekem, holnap neked. És egy ilyen felállás is elképzelhető, de meglátjuk, az is lehet, hogy ez egyfajta számüzet, és... Nagyon fontos dologra tapintott erre szerintem, ez pedig a bizonytalanságot is eredményezi, hogy ugye itt van egy hivatalos háború, hivatalosan Oroszország és Ukrajna között. Az már egy külön abszurdum, hogy Oroszország ezt nem is háborúnak hívja, de ez most mindegy. Akkor van egy nem hivatalos résztvevő, ugye a NATO, a Nyugat, Amerika, akik nem hivatalosan küldenek oda a különböző tanácsadókat, a hadműveletek irányítását, fegyvereket hivatalosabban küldenek oda, meg lőszereket, de ezek is még állami kontroll alatt történnek azért valamilyen szempontból. De vannak például a diverzáns akciók, vagy például a Kahovkai gát baleset, vagy az északi áramlatot ért baleset, a balesetet direkt mondom balesetnek, amiért senki nem vállalja a felelősséget, meg egyébként nem is biztos, hogy ezt állami szereplők követik el, hanem lehet, hogy ilyen félkatonai magántulajdonban lévő különböző csoportok. Ez mennyire veszélyezteti a térségnek a stabilitását, és kérdezném, hogy nálatok a Közel-Keleten volt-e hasonló, amikor nem állami szereplők, hanem valami fajta ilyen zavaros hátterű szereplők harcoltak?
Hát én először is válaszoljuk meg az elméleti kérdést. Nyilvánvaló, hogy ez nagyon nagy probléma minden állam számára, ha nem ellenőrzi, mondjuk úgy, ha nem egy akarat van, amelyik az összes ravaszt, vagy az összes elsütő billentyűt ellenőrzi abba, ami a hatalma alatt kéne álljon. Nagyon veszélyes, mikor valaki partizán akcióba kezd, és látunk egy klasszikus példát Svájcban az utóbbi időben. A svájci kormány hozott egy döntést, hogy már pedig ők nem egyeznek bele, hogy svájci lőszert vagy svájci fegyvereket exportáljanak ebbe a küzdő feleknek, a háborús feleknek, és a svájci gyártócég pedig kijelentette, persze nagyon szívesen szállítunk Ukrajnának. Föltevődik a kérdés, hogy kinek az akarata érvényesül. Mi a fenének vannak választások, minek van parlament, minek van kormány, hogyha mindenki azt csinál, amit akar. És ez egy igen-igen nagy probléma. És ami a Közel-Keletet illeti, én azt hiszem, hogy több ilyen példa volt rá. Én azt hiszem, hogy ezek a terrorszervezetek egy klasszikus példa arra, hogy néha ilyen elszabadult hajóágyúként működnek, és akkor bajba sodorják azokat az államokat, amik ezeknek a terrorszervezeteknek otthont adnak. És a klasszikus példa erre a palesztin terrorszervezetek, akik a PFS kezdte a karrierét Egyiptomban, ott is bajt okoztak, mert eltértek az egyiptomi kormánynak a politikai irányvonalától, és ilyen magánakciókat kezdeményeztek, onnan száműzték őket Jordániába, Jordániából azt aztán száműzték őket Libanonba, Libanonból száműzték őket Tunéziába, még aztán mi visszaimportáltuk őket ide a Közel-Keletre, de vagy négy országot megjártak, ameddig visszatértek ide. Tehát olyan veszélyt látott bennük a befogadó ország, hogy előbb-utóbb kénytelenek voltak kiűzni őket. De ott is, mintha látnánk, hogy akár a Hamász, a Hezbollah, vagy a palesztin vezetés között sokszor teljesen komoly érdekellentétek vannak, és sokszor nem tudja a jobb kész, hogy mit csinál a bal, és ebből aztán káosz van, meg a felelősségvállalás szempontjából is óriási kihívások vannak. Igen, ez nagy probléma. Mondjuk Cisziordániában, Judeában és Somronban, ott itt a Hamas meg az iszlám dzsihád mind a két szervezetet az Irán támogatja, ők jelentik a kihívást elsősorban a palesztin autonómia számára, és csak aztán Izrael számára jelentik a kihívást. Tehát egy ilyen belső magánhadseregszerűség, vagy egy független entitás. A gázai övezetben pedig van egy fundamentalista szuni szervezet, amit Irán támogat, ez a Hamas, és az ő tarkójukra, az ő hajukat fújják szét hátulról, mondjuk úgy, őket fenyegetik hátulról ezek a szalafista szervezetek, még fundamentalistabb szunni szervezetek, az iszlám állam bekötöttségűek, amiktől a Hamas sikító frászt kap. Tehát mindenkinek megvan, mindenkinél van egy még szélsőségesebb ilyen önálló szervezet, amelyik zavarja a köreit. Tudom, hogy nem szokás oda moralizálás, most mégis moralizálásra foglak kérni, ugyanis én egészen meglepődve figyeltem az elmúlt napokban azt, ahogy a közösségi médiában magyar véleményformálók, gondolkodók, akár újságírók, megmondó emberek, a hashtag hajrá Wagner, ez az Prigozsin, ha választani kell a náci Wagner és a náci Putyin között, akkor én a náci Wagnert választom, és itt az ideje, hogy leváltsák Putyint, hogy morális szempontból te hogy látod, mi érdemese vagy legitime, ha a Putyin Wagner összehasonlítást nézzük, akkor a Wagnernek szurkolni? Hát itt ez szerintem ez több, mint bűn, ez hiba. Ez hiba. Tehát meg kell érteni, hogy most valami furcsát fogok mondani, hogy per pillanat Oroszországban Putyin elnöknek és a körülötte levő elit, ők a pályának a baloldali pereme. Tehát onnan, tehát mondjuk, hogy innen tőlük balra nincs egy komoly politikai erő, vagy politikai szerveződés. Viszont tőlük jobbra egész világok vannak. Tehát van jobbra, van nagyon jobbra, és épp úgy, mint a Spaceboy, van egy olyan, hogy ez már nevetséges. Tehát van egy olyan sebesség azon az űrhajón, amin mennek, hogy ez már nevetséges. Hát ez jellemzi Oroszországot is, és én azt hiszem, hogy Kelet-Európára, ha van egy történelmi tapasztalatunk, akkor az a történelmi tapasztalat jellemző, hogyha azt hiszed, hogy nem lehet ennél rosszabb, akkor nézd meg még egyszer. Mert lehet ennél sokkal-sokkal rosszabb is, és én azt hiszem, hogy egy olyan konkurens, mondjuk orosz kormány, amelyik fölváltotta volna ezt a Putyin-féle rezsimet, amiben Prigozsin úr integet mondjuk az erkéről, és ott állnak mellette ezek a szélsőségesen jobboldali nacionalista orosz körök, vannak ott
nagyon, nagyon markáns, nagyon kemény figurák. Látjuk, látjuk őket megnyilvánulni a Telegram csatornákon, ilyen óriási követőtáborral, ilyen 10 milliós követőtáborral. Ezek igen veszélyes figurák. És ezek olyan figurák, akiknek nincsenek meg azok a, nincs meg se a tapasztalatuk, se az a fajta bölcsességük, amit Putyin és a körülötte levő oligarchák összegyűjtöttek, és nincs vesztenivalójuk se. Tehát akinek nincs egy villája Nizzában, és nincs egy, tudom én, nem jön Izraelbe turista néha, meg nem játszik a Monte Carlo-i kaszinóban, hanem az egyetlen dolog, ami van neki, az a maroklőfegyver, amivel leszerelt a hadseregből, és egy szélsőségesen nacionalista ideológiája, hát szerintem van nehezebb lesz békét kötni Ukrajnában, mint Putyin úrral. Így említetted Izraelt, Nizzát, meg Monte Carlót, és a kaszinót leszámítva mindegyiknél megdobbant a szívem, mintha csak rólam beszéltél volna. A villám nincsen, de nagyon szeretem mindegyik helyet. Viszont a másik tanulság azért az, tegnapról én ezt ismét érzékeltem, hogy a nyugat nem sietett beleavatkozni ebbe a konfliktusba, tehát nem az volt, hogy na hajrá, Prigozsin, küldünk még neked fegyvert, lőszert, mi is veled megyünk, tehát úgy tűnik, mintha a nyugat sem akarna világháborút, legalábbis én ezt a következtetést szűrtem le, nem tudom, te hogy vagy vele. Én azt hiszem, hogy ez igen jó cáfolata annak a konspiratív magyarázatnak. Tehát, hogyha Prigozsin úr be lett volna kötve mindenféle, tudom én, mindenféle hírszerzésileg meg lett volna támogatva nyugati hatalmak, vagy Ukrajna részéről, akkor láttuk volna ennek az alkalomnak a kihasználását bizonyos szinten. De azt láttuk, hogy Ukrajna szintén lélegzett visszafojtva nézte az eseményeket, nem tettek semmit, nem történt semmi. Bakhmut környékén volt egy kis mozgás, ott megint volt egy pár falu, és a Gémeskútnak ki kellett cserélni, tudom én, a Vödröt a Gémeskútba, meg tehát ilyen szinten voltak az akciók ott, az ukrán akciók Bakhmut környékén, de egy lélegzett visszafojtva figyelték, és csak sok-sok órára rá hallottuk, hogy Zelenszkij elnököt, hogy megnyilvánult valamit ebben a pucskísérlettel kapcsolatban, hogy ez megmutatja, hogy milyen gyenge az orosz rendszer, vagy valami ilyesmit, hogy igazából egy mély megdöbbenős volt szerintem mindenütt a világon, Ukrajnában is. Kosztor András mondta nálunk azt, hogy ha a Wagner bejutna Moszkvába, ugye ez még azelőtt volt, hogy láttuk volna, hogy mi lesz a vége, akkor akár azt is feltételezhetnénk, hogy ez tényleg egy pucs, és hogy akkor aktivizálódnak azok, akik előtte esetleg még kivárták, hogy mi lesz ennek a történetnek a vége. Az, hogy még mielőtt ez megtörtént volna, kiegyeztek. Az szerinted azt mutatja, hogy a Prigozsinnak ez egy hirtelen felindulása volt, vagy a háttérben esetleg tényleg Oroszország gőzerővel dolgozott azon, hogy megállít egy puccsot, és hogy Putyint továbbra is hatalomban lehessen tartani. Én azt hiszem, hogy ez a hatalom Oroszországban gőzerővel dolgozott azon, hogy minimális erő, a látható erő minimális bevetésével érje el ezeket a céljait. Tehát láttuk, hogy nem tankokat állítottak az országutakra, ezt is megtehették, mert felrobbanthattak volna hidakat. És helyett nagyon-nagyon minimális dolgokat láttunk. Mindig azt szoktam mondani, a képekből ítélve nem egy harci helyzetre készültek Moszkvában, hanem egy ilyen tüntetés, vagy ilyen barikádharcok, vagy ilyen zavargások, vagy ilyen antiterrorista akcióra készültek. Tehát ezt láttuk. Klasszikus példa erre 61-ben, mikor volt a pucskísérlet Franciaországban, azt várták, hogy jönnek az algériai ejtőernyősök és az idegen légiósok, és dobbantanak ott Párizs fölött, akkor Párizst ellették a harckocsik. Ezt most nem láttuk Moszkvában. Tehát én azt hiszem, hogy ez a rendszer mindent megtett annak érdekében, hogy egy minél inkább csökkentsék a lángját ennek a tűzvésznek, és a háttérben állandóan folytak a tárgyalások. Én biztos vagyok benne, hogy ez is megmagyarázza azt, hogy olyan hosszú időben telt még az a konvoj megközelítette Moszkvát, és ez volt a cél szerintem, és ami pedig a Wagnert illeti, hogy miért döntöttek úgy, hogy hátraarcot fújnak, szerintem ez erőviszonyok miatt. Lehet, hogy kapott Prigozsin úr mindenféle ígéretet, mindenféle játékosoktól, akik az utolsó pillanatban megijedtek, mondjuk úgy, és nem tartották be az ígéretüket, vagy nem kapta meg azt a támogatást, amire számított, és elkezdett számolni az erőviszonyokat illetőleg.
Akkor egy kicsit, hogyha rátérünk a front helyzetre, meg az aktuál politikára, hiszen nyilván volt ez a fejezet a Wagnernél, de közben zajlik az orosz-ukrán háború, amelynek az aggodalmak szerint most az egyik legnagyobb tétje a zaporizsiai atomerőmű, amelyről az ukránok azt mondták, hogy az oroszok aláaknázták, az oroszok meg azt mondták, hogy az ukránok lövik. Illetve volt még egy érdekesség, hogy Joe Biden amerikai elnök a héten arról beszélt, hogy szerinte valós a taktikai atomfegyverek bevetésével kapcsolatos orosz fenyegetés, és Zelenszkij a BBC-nek ezt szintén megismételte, ő azt mondta, hogy a világ megtalálta a módját annak, hogy megfossza Vlagyimir Putyin orosz vezetőt az életképességétől, ha nem hagyja abba a nukleáris fegyverekkel való fenyegetőzést. És most Szergej Lavrov, orosz külügyminiszter adott egy interjút, ahol zavaros tudatfolyamnak nevezte az amerikai és az ukrán elnök kijelentéseit a nukleáris fenyegetésről, és azt mondta, hogy nekem nincs orvosi végzettségem, Ursula von der Leyen orvosi diplomával rendelkezik, nem tudok felelősséget vállalni olyan emberek lelki állapotáért, akik ismételten naponta bizonyítják alkalmatlanságukat. Ez azt jelenti, egyébként az Ursula von der Leyen valóban orvos nőgyógyász. Ez azt jelenti, hogy ezzel Lavrov azt mondta, hogy nem tervez Oroszország atomfegyvert bevetni? Szerintem Oroszországnak per pillanat semmi oka nincs arra, hogy atomfegyvert vessen be. Tehát egyelőre ez az ellentámadás nagyon jól alakul az oroszok szempontjából. Az orosz védelem talán túlságosan jól alakul, tehát szerintem túl keményre sikerült ennek a védelemnek a külső pereme, és elriasztották az ukránokat egy komolyabb vállalkozástól, és elvették saját maguktól a lehetőséget arra, hogy komoly kárt okozzanak ennek az ukrán hadseregnek. Ami pedig az erőmű, az atomerőművet illetve én fölteszek egy kérdést. Mi van, hogy az ukránok elfoglalják az atomerőművet? Tegyük föl, hogy az ukránok végrehajtanak egy sikeres rajtaütést, elfoglalják az oroszoktól az atomerőművet. Akkor lesz egy atomerőművük, amiket a legjobb esetben áramot tudnak szállítani vele Ukrajnába, nyernek némi presztízs, de semmi. Tehát stratégiailag nincsenek semmi jelentősége. Most ha hidegen nézzük ezt a kérdést, akkor van egy nagy presztízs jelentőség ennek az egésznek, de gyakorlatilag a háború kimenetelére milyen jelentősége van ennek az atomerőműnek? Semmi az égvilágon. Ezzel együtt az aporizsiai atomerőműnek a helyzetét mennyire tartod veszélyesnek, főleg úgy, hogy mind a két fél a másikra mutogat, és ilyeneket már láttunk a háború korábbi szakaszaiban is. A legveszélyesebb az, hogy megint látunk egy ilyen kriptotámadást, hogy nem tudjuk, hogy kinek tulajdoníthatjuk. Talán az oroszok megint elkezdik lőni a saját maguk által megszállt, pofon vágják magukat tükörből, vagy nem tudom, mi ennek a pontos megfelelője, de vannak, akik elhiszik ezeket a dolgokat. És ez a tragédia ebben az egészben, mondjuk, hogy a legnagyobb veszély ennek az erőműnek az, hogy ez a háború megtanított minket arra, hogy borzalmas dolgokat tudsz csinálni, hogy tagadhatóan. De most nem tudom, hogy ki csinálta ezeket, kihajtotta végre, hogy az északi áramlatot, meg a Kahovkai gátat, és még lehet sorolni, de borzalmas dolgokat lehet csinálni, anélkül, hogy valaki felelősséget vállaljon. Tehát itt áll a veszélye az atomerőművek, ebben áll a veszélye, és én azt hiszem, hogyha Oroszország atomfegyvert akarna bevetni, akkor bevetne atomfegyvert. Tehát sokkal ellenőrizhetőbb körülmények, sokkal inkább tudod ellenőrizni a következményeit egy atomrobbantásnak, mint egy balesetnek, igen. Láttuk a Kahovkai gáttal kapcsolatban, hogy miből lesz a cserebogár. Én véletlenül sem szeretném ilyen atom hangulatba elvinni ezt az egészet, de szerinted, ha például erre kerülne a sor, akár csak egy kisméretű, tudom, hogy itt a kis az relatív, de taktikai atom bevetésénél, akkor Oroszországot küldene előtte figyelmeztetést, tehát elmondani, hogy amennyiben ez meg ez nem történik, akkor holnap ekkor és ekkor bevetjük az atomfegyvert, vagy pont azért, hogy nehogy őket atomozzák, ezért ezt meglepetésszerűen kell végrehajtani. Ez a kontextuson múlik, és azon múlik, hogy az oroszok mit akarnak ebben elérni. Tehát, hogy egy politikai, egy ilyen PR, egy ilyen információs hadviselési üzenetet akarnak átadni, vagy pedig egy valós kárt akarnak okozni valamiben, mondjuk egy hídat akarnak felrobbantani, vagy egy völgyzárógátat, egy Kahovka 2-t, vagy valami hasonló. Tehát itt ez attól függ, hogy mit akarnak elérni velem. Mire számítasz a front helyzet alakulása szempontjából? Ugye te is említetted, hogy most egészen jól állnak az oroszok. A legfrissebb jelentések szerint az ukránok újabb ellentámadásokkal próbálkoznak, és nem is feltétlenül azokon a frontokon, ahol eddig. Ugye veled is beszélgetünk sokszor a kreativitás és a meglepetésnek a kérdéséről. Látsz-e még ilyen tartalékokat az ukránokban?
Hát ami a szám szerint, ami a számadatokat illeti, Ukrajna még nem vetette be ennek a 12 dandárnak, 12 elit dandárnak, és ezeket megtámogatták még, vagy 8 kisebb harcértékű dandárokkal, ezeknek csak egy töredékét vetette be. Tehát bevetettek talán 2 vagy 3 dandárt, elvesztettek körülbelül egy dandárra való harcjárművet, talán valamivel kevesebbet, és ennyi. Tehát az ukrán erő megmaradt. A kérdés az, hogy lehet ezt bevetni egy olyan hadszíntéren, ahol a műveleti meglepetés igen-igen nehéz. Tehát igen-igen bonyolult műveleti meglepetést végrehajtani manapság, mikor az oroszoknak is már igen sok műholdja van a hadszíntér fölött, igen jól le van fedve hírszerzésileg, vagy felderítésileg ez az egész hatalmas front, sokkal nehezebb egy ilyen meglepetést végrehajtani. Nem véletlen, hogy a fejüket a legkeményebb falba verték bele az ukránok, mert látták, hogy ha már nem tudnak elérni egyfajta meglepetést, akkor azon a ponton próbálnak áttörni, amelyik stratégiailag a legjövedelmezőbb. Én azt hiszem, hogy amit látni fogunk, az egyfajta felismerés az ukrán vezetés körében, hogy nem lesz semmilyen áttörés, hogy nem képesek. Az adott körülmények között nem lehet áttörést elérni légifölény, meg tüzérségi fölény nélkül. És ehelyett inkább valami olyan sikert próbálnak elérni, amivel el lehet menni júliusban Vilniusba, és bemutatni, hogy elfoglaltunk. De egyenre mit tudnak mondani? Azt tudják mondani, hogy elfoglaltak 1000 kilométer hosszan, 1,5 métert. Ami tudom én, 50 négyzetkilométer fantasztikus siker, tudom én, van benne 6 vagy 7 falu is, de ez tulajdonképpen egy szalag, amit el lehet vágni. Azért érzem én egyébként egy kicsit ilyen álságosnak ezt az ukrán sikerkényszert, hogy valamit elfoglaljanak, mert hát azért Ukrajna esetében már az is egy komoly eredmény, hogy még megvan. És hogy miért kell túllőni ezen a célon? Hát én azt hiszem, hogy egy óriási siker Ukrajna szempontjából az, hogy még megvannak és sikerült ellenállniuk egy ilyen a világ talán második katonai hatalmának ilyen hosszú ideig ellenálltak, ez egy óriási siker. Óriási siker, és messze túl teljesítettek az elvárásokon felül, az oroszok pedig messze az elvárásokon alul teljesítettek. Viszont én azt hiszem, hogy a nyugat nem azért fizeti Ukrajnát, hogy nem fair play díjat akar adni Ukrajnának, hanem a nyugat eredményeket akar Ukrajnától. Azt akarja, hogy valamilyen reményt adjanak arra, hogy Oroszországot tényleg az orosz katonai erőt sikerülni fog az Ukrajnán keresztül számottevően gyengíteni, az orosz rezsimnek a presztízsét megtépázni. Tehát ezeket a dolgokat várják Ukrajnától. És az, hogy Ukrajna helytáll, azért kapnak, tudom én, egy vándorzászot, meg egy 10 perces válveregetést, de nem ezért támogatni. Nyugat, nem ez a célja Ukrajnával. Így a műsorunk vége felé közeledve néhány hallgatói kérdést szeretnék feltenni, így szól az első. Kedves Robert, az lenne a kérdésem, hogy egy Kijev elleni újabb támadás, aminek nem feltétlen az a célja, hogy elfoglalják, hanem inkább csak a rombolás, szolgálhatna-e alapul a tárgyalások megindításának alapjául, és esetleg, hogy az ukránok a visszavonulásért cserébe még el nem foglalt területeket adnának át? Hát köszönöm szépen a kérdést, ami az első részét illeti a kérdésnek. Látunk már ilyet úgy a koreai háborúban, mint a vietnámi háborúban, hogy nem említsünk korábbi példákat, a két világháborúknak a példáját, hogy igenis stratégiai csapásméréssel az ellenfél lakosságára el lehet érni politikai eredményeket. Tehát a Linebacker 2-es akció az Egyesült Államoknak, ez a légi akciója Észak-Vietnám ellen, ez Pont az volt a cél, hogy rákényszerítse a vietnámiakat arra, hogy visszatérjenek a tárgyalóasztalhoz. Tehát láttuk azt, hogy politikai célt el lehet érni ebben a nyomásgyakorlással. Én nem tudom, hogy mennyire illik bele az orosz rezsimnek a jelenlegi narratívájába az, hogy ukrán civileket öljenek meg, vagy valami ilyesmit. Igen rossz lenne az optikája a dolognak, hogyha az ukrán lakosságát céloznák meg. Így is elpusztultak civilek támadásokban, de mint járulékos veszteségek. De most megcélozni lakónegyedeket, én nem tudom, mennyire illik bele ebbe a narratívába, és szerintem mielőtt ezt fogjuk látni, inkább infrastrukturális támadásokat fogunk látni, a hidakat, a Dnyepernek a hídjait, amikről igen sok szó esett, és más olyan létesítmények, amik létfontosságúak Ukrajna működése szempontjából, mint egy működőképes állam, mondjuk a Dnyepernek a gátjairól is lehetne szó, azokat is megsemmisíthetik az oroszok, mint a Kahovkai gát példájára. Tehát én azt hiszem, hogy még ezek is hamarabb fognak bekövetkezni, mint a civil lakosság elleni terrortámadások.
Egy nagyon aranyos üzenettel folytatnám tovább. Kedves Róbert és Tamás, Zsuzsi vagyok Salgótarjánból. Van egy 7 éves kislányom, és az osztálytársak szüleivel egy közös Viber csoportban vagyunk benne. Itt osztotta meg egy anyuka az ultrahangos videódat, azóta minden hétfőn alig várjuk, hogy újabb adásokkal jelentkezzetek. Nagyon szeretjük a kettőtök párosát, van, hogy most már együtt nézzük a műsorokat sütizés közben. A kérdésünk, mennyire eszkalálódhat a háború, kell-e arra számítanunk, hogy valahogy ideér Magyarországra, és a gyermekeinket biztonságba kell helyezni? Egyáltalán érdemes Magyarországon maradnunk, ami mégiscsak Ukrajna szomszédja? Nagyon szépen köszönöm a kérdést, és nagyon-nagyon meghatott ez a Viber csoport, meg a... Ez a matek házi, ez a nyelvtanházi, itt a Robert. Én azt hiszem, hogy matematikailag minden esély az asztalon van, tehát minden lehetőség az asztalon van, nem lehet semmit kizárni. Látjuk, mennyire bolond ez a világ, és mennyire előre nem látható dolgok történnek. Ugyanakkor az esély annak, hogy ez bekövetkezzen, hogy a harcok áttevődjenek magyar területre, szerintem az esélye igen-igen minimális. Igen minimális. Tehát van sok más ország, amikkel szemben egy orosz agresszió, vagy akár egy ukrán agresszió sokkal valószínűbb lenne, mint Magyarország ellen. Tehát én ennek igen alacsony esélyét látom. És szerintem mindenképpen érdemes ott maradni, ahol az ember megszületett. A világnak a természetes módja az, hogy az embert ott temessék el, ahol megszületett. Én így gondolom, ahol bele van ágyazódva egy közösségben, vannak barátai, van egy közösség körülött, mint a hagymának a rétegei, és ezek meg is védik az embert. Ugye te egy háborús övezet környékén laksz három lányoddal, kislányoddal. Neked ez így okoz dilemmát, vagy biztos vagy abban, hogy az állam meg tudja védeni a családodat? Biztos vagyok benne, hogy én meg tudom védeni a családomat, és én meg tudom védeni az államot. Tehát én az államtól nem várok el semmit. Én vagyok az, aki nekem kell megvédenem az államot, nekem ez az állam, ez az ország a kislányaimnak a bölcsője, mondjuk úgy, és ezt nekem kell megvédeni, nem az államnak kell megvédeni engem. Tehát ez a gondolkodásbeli különbség, és mások is így gondolkodnak. És akkor már az utolsó kérdés. Kedves Robert, a New York Times az sok szokásos névtelen forrásokra hivatkozva azt állítja, hogy az amerikai hírszerző ügynökségek erősen gyanították, hogy Jevgenyi Prigozsin nagyszabású akciót tervez az orosz kormány ellen. Ez már napokkal azelőtt történt, hogy a Wagner főnök Moszkva elleni felvonulásra utasította volna a csapatait. Elképzelhetőnek tartott, hogy ez így volt? És ha igen, mennyire segítettek rá a folyamatokra? Köszönettel, Zsolti. Köszönöm szépen Zsoltnak a kérdését. Ezekben az óriási hírszerző apparátusokban millió elemző van, és millió vélemény, millió ötlet kap szányra. Most akkor nem az a kérdés az, hogy volt-e valaki, tudom én, a Kovács kartárs a negyedik emeletről az ötödik irodának a harmadik asztalánál ott ül Kovács kartárs, és földobta ezt az ötletet. Hanem a kérdés az, hogy mennyire volt képes Kovács kartárs meggyőzni a felettesét, és a felettes a felettesének a felettesét, hogy ez belekerüljön, ez az értékelés, ez a hírszerzési értékelés, belekerüljön a fősodrába az amerikai hírszerzésnek. És a végén megkapja az elnök asztalára, letesznek egy papírt minden reggel, az a napi hírszerzési összefoglalás, és akkor abban benne legyen ez a dolog. Mert hogyha nem, akkor semmi jelentősége nincs. Biztos vagyok benne, ebben a pillanatban van egy amerikai elemző, aki azt írja, hogy holnap UFO-k fognak leszállni Buenos Airesbe. És ha tényleg leszállnak UFO-k, akkor azt fogja mondani, na látjátok, megmondtam. Erre mondják azt, hogy ha leültetünk végtelen sok majmot, az egyikük kipötyögteti a Shakespeare összeset a számítógépen. Tehát igazából nincs jelentősége. Ennek csak akkor van jelentősége, hogyha sikerül politikává változtatni, politikai döntésekké változtatni hírszerzési jelentés. De akkor ezzel azt mondod, hogy amikor ilyen van, akkor hogy beavatkozzanak-e vagy sem, az már politikai és nem titkosszolgálati döntés. Tehát, hogy azt a döntést a politika hozza meg? Igen, mindenképpen. Tehát olyan nincs, hogy a hírszerzés akciózik saját magától, vagy a titkosszolgálat bármelyike. Egy normális rendszerben ilyennek nem szabad megtörténnie. Tehát minden ilyen akció, tudom én, ha meg kell ölni Fidel Castro-t Kubába, az nem a CIA-nak az igazgatója dönti el, ez nem az ő, hanem három emelettel fölötte. Tehát ez nem az ő döntése. A legtöbb ilyen hírszerzési akció, mondjuk úgy, hogy azok az akciók, amik nem technikai akciók. Tehát az, hogy hoztunk egy döntést, hogy elhelyezünk egy lehallgató berendezést egy sivatagba, egy távirószlopon, akkor és annak le kell cserélni az elemét, és erre kell szervezni egy katonai akciót, hogy oda megy a kommandó, és kicserélik az elemet, és ez egy rutin dolog. De elhelyezni azt a lehallgató berendezést, vagy megpróbálni hírszerzésileg lefedni egy nyugati létes, egy idegen létesítményt, vagy idegen személyiséget, ezek politikai döntések, nem? Mert hírszerzés nem azt csinálja, amit akar.
Ez volt a Korkapcsolás mai adása. Robert C. Kesztelle, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk. Köszönöm szépen. A kedves hallgatóknak is köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk a következő napokban is, hiszen számos tartalommal jön az Ultrahang, jövő héten pedig Robert C. Kesztelle folytatjuk majd. Ezt köszönjük, hogy itt voltak velünk, legyen szép a napjuk, viszontlátásra, viszonthallásra. Viszontlátásra.